Ti ettetek már patkányburgert? Micsoda ocsmányillat. Ja, igen. Hát még én sem. Tájföldön jártunk Krabin, az éjszakai piacon, és hát elég érdekes vacsorát ettünk. Gyertek, nézzétek meg! Milyen húsból van? Ez, uram, patkányhúsból. Na persze, ez a burger nem patkányból készült. Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy mitől ilyen fekete színű ez a buci. Ha esetleg tudjátok, akkor írjátok meg kommentben. Szóval nézzük, belekerül bele egy kis saláta, paradicsom, jön rá egy kis csípős szósz, aztán ad hozzá még a hölgy egy kis sült hagymát, nagyon király, nagyon imádom. Következő egy kis mustár, az nem a miénkbe jön, mert én nem kértem hozzá. És akkor jött még bele egy kis tojás, illetve egy kis bacon. És mivel elvitelre kértem, nagyon kedvesen egy ilyen cukri kis papírba csomagolta be. Hát, jó étvágyat hozzá!